A mai küldetésünk SIM-kártya beszerzés, megpróbálni letölteni egy filmet, megnézni megint a belvárost, elmegyünk a szukba, és kifejtettem valamit? Ezek. Beértünk a belvárosi nagymecsethez, amelyik nem egy nagyon régi mecset, a háború után lett építve. Van mellette egy nagy keresztény templom és egy nagy kereszttel a tetején, illetve a környéken még van, ha jól emlékszem, tegnap estéről egy kisebb mecset, meg egy kisebb keresztény templom, de majd meglátjuk. Sziasztok! Megérkeztünk a nagyvárosi belmecsethez. Ezen a környéken egyébként nagyon sok az ilyen nagy üres telek, ahogy láttuk, meg sok az építkezés. Szerintem ez részben annak tudható be, hogy ezt a belvárosi részt viselte meg legjobban a 15 évig tartó polgárháború. És még nagyon sokfelé lehet látni ennek a nyomait. Valahol ezen a környéken volt a Green Line, amelyik így a frontvonal volt valamennyire Beiruton belül, és ez választotta el Nyugat és Kelet Beirutot. A tenger felüli oldalon Nyugat Beirutban laktak akkor a muszlimok, tehát egy ilyen önszegregáció volt, mondjuk alapból is nyilvánvalóan valamennyire ilyen csoportokba éltek ezek a különböző vallási csoportok, amelyekből Libanonban 17 különbözőféle van. De a háború alatt ez erősen kihangsúlyozódott. Ezek egyébként a fő vallási csoportok. A legnagyobbak a szunita és síita muszlimok, a drúzok, amelyik egy valamennyire az iszlámból merítő, de nem az iszlámhoz tartozó vallás, és a maronita keresztények. Elmentünk a Touchhoz, 2 szolgáltatóval, van, az Alfa meg a Touch, és szereztünk egy SIM-kártyát, 30 napos, 10 giga. Hát meglátjuk, hogy meddig fogja bírni, mert lehet, hogy kelleni fog a film letöltéshez, ami meg a munkához kell. De ugyanott, ahol a Touch van, a földszintjén van egy Antwerp nevű ilyen coworking space. Tökre megörültünk, milyen jó lesz, elvileg rendes internet. Megpróbáltuk ott is leszedni a filmet, mert kiderült ráadásul, hogy az első nap használata ennek a coworking space-nek ingyenes, de ugyanolyan lassú volt, mint otthon. És akkor megkérdeztem a sráctól, aki ott volt, Juditka noszogatására, és azt mondta, hogy azért lassú, mert sokan vannak ott. Ez kicsit így ellene megy a dolog céljának, de mindegy. Ez az egész egy ilyen bevásárló negyedben van, amit azt is néztük, hogy egy csomó olyan luxusbolt van. És ebből is kiderült megint, hogy itt is van egy nagyon gazdag réteg, meg egy csomó többi ember, aki nyilván nem tudott vásárolni. És a coworking space-es Touch-os srác szerint egy csomó étterem meg hely ezek közül pénzmosó. Na mindegy, de lényeg, hogy ezen a környéken volt most egy ilyen vásár is, gondolom, hogy ott szokott tenni alapból, az ilyen szuk, ilyen mini szuk, és akkor ott tettünk valami finomat, amit a Juditka rögzített. Igen, lekameráztam, hogy csinálta néni. Egy ilyen hangszerszerű üstön, vagy nem is tudom, egy fejjel lefelé üstön. De csak azt akartam még mondani, hogy azt is mondta a csávó, hogy már nincs középosztály, hogy teljesen ketté szakadt a társadalom, csak nagyon gazdagok, meg nagyon szegények vannak. De nem tudom, hogy a nagyon szegények hogy élnek itt meg, mert az árak azok nagyobb, vagy magasabbak, mint Magyarországon. Most pedig egy boltot próbálunk keresni, valami szupermarketet. Lófráltunk arra, ahol a nagy szerály van, ami a kormányzati főépület, vagy nem tudom, hogy az egyet jelent a parlamenttel, majd utána nézek. És akkor természetesen az egészet sok katona meg rendőr őzi, checkpointokkal, meg minden. És ott megkérdeztünk egy embert, hogy merre kell menni, hogy oda menjünk, ahol szeretnénk, de hát nem nagyon tudott válaszolni, és fura módon nem tudott angolul, meg láthatóak franciául sem. Megpróbáltunk pénzt váltani, de nem sikerült, mert amerre mutatta a Google, hogy van pénzváltó, ami nyitva is van valószínűleg. Arra nem mentünk, mert messziről mutattam arra egy katona, hogy arra nem szabad menni. Úgyhogy eljöttünk a másik irányból, ki akartam dobni valamit, de nem sikerült, mert ott meg beton volt Google tetején. Aztán megláttam a túloldalon egy épületet, amilyen nagyon viharverte, vagy hát inkább a háború nyomait lehet látni, és ez valószínűleg az a Holiday Inn, ami nagyon ismert, és itt voltak az ilyen sniper fészkek, és a mai napig meghagyták olyan állapotban. Nem tudom, hogy ez szándékos-e, lehet, hogy igen.
elindultunk reggel, már körülbelül az 50. taxis dudált nekünk. És nem tudom, hogy azért már nem szabad gyalogolni a járdán, mert rögtön az gyanús, hogyha valaki gyalogol, vagy mert ennyire látszik rajtuk, hogy turisták vagyunk. A Szolidaire a miniszterelnök édesapjának és a miniszterelnöknek az építőipari vállalata, amelyik újraépítette a belvárost, azért van egy ilyen erős pozitív hatása is, de másrészt meg egy csomó régi épületet, meg ilyen történelmi emlékműnek számító dolgot is leromboltak, azt hiszem, meg hát egy csomó korrupció is körüllengi a dolgot. Judit most megkérdezte egy bácsitól, hogy a ködbevesző hegyek miért vesznek ködbe, hogy ez smog-e vagy micsoda, és azt mondta, hogy a hegyek és a tenger találkozása miatt. Mivel meleg van, de valahogy a hideg meleg levegő, minél szóval sima köd. Úgyhogy az volt a Judit hipotézise, hogy nem lehet smog, mert ahhoz nincs elég autó. Mármint, hogy sok autót látunk az utakon, de nem volt annyira beállva a város, hogy ekkora smog lenne. Meg tegnap is láttuk, hogy bizonyos órában már bizonyos részen egyáltalán nem lepte így el, fölötte meg igen, meg mellette, és a smog meg nem úgy működik azért. Most pedig megmutatom, hogy milyen a gicses dekadencia. Megint a belvárosban vagyunk, és most idejöttünk a mártírok szobrához, ami átellenben van a nagy mecsettel, amelyik az ország mindenféle mártírjaira emlékszik. Még sikerült még egyszer elmennünk a Coworking Space-be, és most már nem volt ott senki, úgyhogy kb. 10 perc alatt sikerült letölteni a 2 gigás filmet, ami kell a munkához, aminek a feliratát ellenőrizni kell. És most pedig sétálunk haza, és ennyi volt az első napunk Beirutban.